és most egy hosszabb összeállítást láthatnak az augusztus 21-i roma nap eseményeiből. Gersely Gábor, Hodászi görögkatolikus esperes lelkész vagyok, és a vecsésiek meghívására, kérésére érkeztünk ide, hogy görögkatolikus misét mutassunk be a roma nap résztvevőinek. Ők már jártak Hodászon, néhányan láttak bennünket, és azt kérték, hogy mi is látogassuk meg őket. Hodász község Szabolcs-Szatmár Bereg megyében van. Az a jellegzetessége, hogy a lakosságának túlnyomó része cigány származású. Kétféle cigány is van. Az olá cigányok tartoznak a mi közösségünkhöz. Az olá cigány telep közepén építettünk egy templomot 10 évvel ezelőtt, és akkor építettünk egy szociális létesítményrendszert. A hitéleti tevékenységen túl, tehát foglalkozunk a cigányok szociális ellátásával. Van egy időskorúak napközi otthona, közel 50 fővel, egy 20 fős szociális otthon, és egy közel 30 fős anyagyerek krízisház. Tehát jelen van az egyházközségünk, a hodászi cigányság minden nap életébe és ünnepeiben is. Ezzel a misével, ami gondolom látható lesz, mutatjuk meg, próbáljuk illusztrálni a cigányok hitét, vallásosságát, ragaszkodását Istenhez és a rítusukhoz. Igaz szívük, hallgassuk a Szent Evangéliumot, Szent János Evangéliumának olvasása. A diákotthonból, Pilisről érkeztünk. Előadunk roma táncot is, meg a kánkánt. Pilisi diákotthonból hívtak bennünket, mivel Bódi Guszti ott fellépett nálunk az intézetbe. Azóta készülnek ők már aktívan, egy tánccsoport jött oda hozzánk, a Flash Dance tánccsoport, aki betanított nekik egy-két lépést, illetve ők önállóan már a koreográfiába segítettek, és azóta vegyesen fiúk, lányok gyakorolják ezt. Ezt több helyen előadták, többek között ott Pilisen, illetve Zánkán, Balatonon és Hegyháton Budapesten is, ahol szintén több intézet részt vett ilyen előadásokban. Szeretettel köszöntöm Önöket, mindnyájukat, az egész romákat, a magyarokat, mindnyájukat. Hát még főleg roma zenét, populáris zenét, lagzizenéket játszunk, inkább szórakoztató zenét inkább. Főleg, hát az ország minden részén meg vagyunk található általában, hol itt, hol ott. Bárhol fel vagyunk, fel lehet minket fedezni, mert meg lehet minket hallgatni sok helyen. Hát szoktunk ilyen szabadtéri fellépéseket is vállalni. Általában saját szerzeményeink is vannak, de inkább a régi tradicionális romanótákat szoktuk énekelni, amit a nagyapáinktól, nagyanyáinktól hallottunk, még közben a kazettákról, amit tanulgatunk, és azokat szoktuk játszani. Meg amit kérnek általában, amit tőlünk a romák, meg amit ugye, ami az igény szerint.
mindenkit, Nótár Méri vagyok, újból itt vagyok Pecsésen, és remélem, hogy mindenki jól fog mulatni. Mi szeretettel jöttünk, és remélem, hogy önök is. Tavaly nem voltam kint. Jó, jó. Pecsésen lakunk. Méri miatt jöttünk, meg a fekete szemek miatt. Nagyon tetszik, nagyon. Nagyon jól érezzük magunkat, itt az egész családom. Húgom, sógorom, az egész családom itt van. Köszönhet a közönség, nagyon kicsit kivagyunk fáradva. Nagyon jó közönség volt, hát most az utóbbi két napunk egy kicsit húzósabb volt, de azért hála Istennek meg tudtuk mozgatni a közönséget. Nem vagyunk izzadva és nagyon kellemetlen érezzük ilyenkor magunkat, de köszönjük mindenkinek, és köszönhet Vecsésnek, hogy ilyen szeretet fogadott itt minket. Minden, minden kettet csinálunk. Legfőképpen Zoli itt a nagymágus itt a számírásokban, de hála Istennek. És készülünk az új lemezzel, most fog kijönni szeptember végén a lemezboltokon lehet kapni a Románcok negyedik vadonatúj albumát, és az a cím, hogy gyémánt. A bomba jó új slágerek lesznek rajta, és feldolgozások is szintén. A harmadik lemezünk az nagy sikerű a közönségnek. Ismételten köszönet és szeretet mindenhol, és tényleg köszönjük szépen a közönségnek, hogy ide juthattunk a legaljára, mert ott kezdtük a vendéglátóban. Én is üdvözlök minden kedves tévé nézőt, hallgatót, úgyhogy én is puszi mindenkinek. Hát igen, hála Istennek elég sok fellépésünk van, volt, úgyhogy remélem, hogy hajnal 3-ra végzünk, és akkor ágyba tudunk kerülni, hisz készülünk az új lemezre. Hát a közönség nagyon jó, mert a tavaly azt bizonyította, hogy tényleg iszonyúan tudnak énekelni itt, meg iszonyúan ki vannak éhezve a táncra, a mulatságra, érted? Hát a tavaly is elmondtam, hogy az embereknek szeretetre van szükségük, meg jó dalokra, jó zenékre, jó szövegekre, ilyen szerelmes, fájdalmas dumákra. Ez a közönség tényleg fantasztikus, nagyon jó, és örülök, hogy még egyszer itt lehetek másodszor, és remélem, hogy jövőre is meghívnak bennünket, és itt lehetünk veletek. Igen, éljen a zene, meg éljenek a csajok, tudod, azt mindig mondtam. Én meg jó egészséget, boldogságot kívánok mindenkinek. Nagyon fontos szeretetet, az nagyon fontos. Csumi csá mindenkinek, kész sok. Csumi. Elszégyed, majd mehet arany, oké? Gyere. Hoppá! Ott látom is kezdve a legete hangolat. Nagy a király! Köszönjük!